Sziasztok! Szeretném bemutatni, amikor egy darázs születik, lehet nézni középen lévő sejtből, hogy fog megszületni a következő pillanatokban egy teljesen új darázs. Erről a darázskasról azt érdemes tudni, hogy 2 nappal ezelőtt szedtük le, és még vannak benne olyan sejtek, amelyekből hamarosan kibújnak még a darazsak. Általában ilyenkor ezek már nem élnek sokáig, meg királynő nélkül életképtelenek, de most láthatjuk, ahogy mindjárt kibújik egy német darázs. Szépen rágja ki magát, ott van a csápja, a feje látszik. Jobban már, még egy kicsiket rá tudtam zoomolni. Ez elég érdekes kép, ahogy jön ki. Ott a lába, feje, szájszerve ott látható. Képzeljétek el, mennyire vicces volt, benn volt a kocsiban ez a kas, és mai napon 3 darazsat csaptam le a kocsiba, amik kikeltek menet közben. Ezért is jó az a szer, amit használom, mi porozószert szoktunk általában használni. Sok esetben a kas nem távolítható el a helyről, ahol a darazsak építették, mert nagyon sok károkozást okozna az, hogyha kibontanánk ott a falat, vagy azt a részt, ahol dugták építették a kast. És a porozószer ráül a darázsfészekre, és az újonnan megszülető egyedeket is szépen átküldi a túlvilágra. Mint ahogy látható, hogy ezen a kason is nincs már igazából aktivitás, de azok a darazsak, amelyik olyan állapotban vannak, hogy már túlélik gondozás nélkül is, azok még képesek megszületni. Mint ahogy ez a darázs is éppen teszi. Valószínűleg lesz még egy pár perc, mire kibújik. Most egy kicsiket úgy látom elfáradt, megpihen, de mindjárt szerintem folytatja tovább a kibújást. Aki most csatlakozik be esetleg a közvetítésben, annak mondanám, hogy itt egy német darázs fog hamarosan előbújni egy kasból. Mutatom ujjammal, ebbe azt a sejtet kell figyelni, abban mocorog a kibújásra váró német darázs. Úgyhogy nem is német darázs, kecskedarázs volt ez, bocsánat. Na, most neki újult erővel, úgy látom, mindjárt nekiáll a folyamatnak.
elég bénán csinálja szegényke, mert amúgy tök ügyesen ki szokták magukat rágni. De most kezdi el újra a rágását. Aha, ott van a rágó szájszerve, elég jól néz ki. Még egy pár másodperc szerintem, és elő is fog bújni. Egyébként, amit itt a képen látok sejtet, annak az átmérője olyan 5 mm-es körülbelül. Küzd a drága. Nem tudom, ti mennyire halljátok, van egy ilyen kis pattogó hang, ugye folyamatosan rág belülről, és lehet látni, hogy vékonyodik a hártya, ami fedi a sejtet. Megint pihen egy picit, úgy látom. Így már nem kellene neki sok, hogy előbújjon, de talán a következő rohammal sikerülni fog neki.
Na, mikor indul el vajon? Elméletileg ennek a kasnak a felületén nem maradt vegyszer, nem volt vegyszer. De most nagyon nyugalmi állapotba kerül szegény. De reméljük, hogy hamarosan újra elindul. Hogy kibújjon a kasból. Nézzük, azért kicsit megpiszkálom. Legutóbb egy lódarázsnak a kibújását láttam. Ez sokkal gyorsabban történt, vagy azok sokkal erősebb rágós szájszervvel rendelkeznek. De lehet ez a kis darázs teljesen belefáradt a sztoriba. Na. Az előző három az gyönyörűen kibújt a kasból. Jó lenne, hogyha ez is meg tudna születni, érdekes lenne. Na, úgy látom, hogy gyűjtött egy kis energiát. És neki lódul újra.
Elég szépen mocorog, mint egy kicsikét nyílna kifelé a zárókupak. Egy kicsit erősebb mozgásba kezdett a darazsunk, elég jól látszik a feje egyébként. Hát, ha kidugja most már a teljes testét. Nagyon erősen próbálkozik a drága, előbb-utóbb sikerre fog jutni. Jól látni, hogyha kidugná a szájszervét és rágná még tovább a fedését a sejtnek. De nem akarja. Kár, hogy nem látunk jobban bele a sejtbe, ilyenkor mi történik belül, mit is csinál szegény darázs. Na, oda nézzetek, és mindjárt. De szép. Kint van a feje. És meg is született. Jó, egyet lassan kisbújik teljesen. Megtisztogatja magát, rendbeszél a szárnyait. Hát nagyjából ennyi. Így születik meg egy kecskedarázs. Egy sejtből. És mindjárt próbál el is repülni. A sejt maga egyébként, a kas, azt lássátok, hogy ekkora volt az egész, bocsánat, kicsit bénálok a telefonnal, amiből megszületett a darazsunk. Na, további szép napot kívánok mindenkinek, kellemes hétvégét, sziasztok!